Sziasztok! Hármas kapcsolati kivetést nézzünk, megnézzük, hogy mi a helyzet a pároknál, mit lehet tudni a jelenlegi állásról, mi történik, mi zajlik ott. Jó, kezdjünk is akkor bele. Ők azok, akik együtt élnek. Tök mindegy, hogy mikor kezdődött. A lényeg az, hogy együtt élnek, ők meg nem élnek együtt minden nap, de mindenki úgy helyettesítse be a saját élethelyzetét, ahogy az szerinte jó, és így fogom kérdezni. A középső személy az, aki mind a két kapcsolatban ugyanaz, és így vagy úgy valamilyen energiakötelék van közöttük, ezért mondom én, hogy kapcsolódás, kapcsolat van ebben, vagy közöttük, úgyhogy a férfi jelölő az ne tévesszem meg benneteket, az lehet nő, és itt is lehet nő és férfi is. Én minden esetre így fogom őket nevezni, tehát, hogy a középső személy vagy a férfi, és az ő párja a nő vagy a harmadik személy. Jó, akkor megnézzük azt, mi a helyzet akik együtt élnek jelenleg, mi a helyzet az ő kapcsolatukban a női fél részéről, tehát a pár részéről, mi a kapcsolat jelenlegi helyzete, vagy jellege, mit tudhatunk meg róla, kettőt kérnék, kettőt a nő részéről, és kettőt a középső személy részéről. És mi a másik csoportban? Most így jön, hogy azt is megkérdezzük valamiért. Kettőt a középső személy részéről, és másik kettőt a harmadik fél részéről. Úgy, így nem látszik. Szóval az együtt élő párnál úgy tűnik, hogy a társ az úgy gondolja, hogy itt valami nagy változás, hirtelen nagy változás történik, valami nagyon átalakul ebben a kapcsolatban jelenleg. De megkérdezzük, hogy mi az, mert hogy ugye a váratlan öröm az egy örömteli változást jelent, úgyhogy lehet, hogy ő úgy éli meg, hogy itt valami nagyon jó dolog történik a kapcsolatukban, és igencsak eltérő az eddig megszokottól. És akkor lássuk, hogy mit jelent itt a halál, mit tudhatunk meg róla. A váratlan örömre is kérek. Ő úgy látja, az együtt élő társ úgy látja, hogy ebben a kapcsolatban jelenleg nagyon mély lelki átalakulások mennek végbe, és olyan, mintha meghallgatták volna az imáit, valahogy most ez jön. Tehát, mint hogyha a benne lévő félelmek és a vágyak azok most átalakulnának, megváltoznának, és olyan irányba változnának meg, ahogy arra ő vágyott, ahogy ő azt szerette volna. És a középső személy részéről pedig azt látjuk, hogy ő viszont elvesztette az összes reményét, tehát, hogy ő nem igazán tudja, hogy ez a kapcsolat, hogy hogyan van. De akkor tolvajra kérnék szépen, hogy ez mit jelent itt az őt, hogy ő reményvesztett. És a reményre is kérnék szépen.
Nagyon érdekes, mert ugye a vele élő társ részéről az jött ki, hogy ottan jól alakulnak át a dolgok, bár azt nem tudtuk, hogy milyen irányba. Tehát nem tudtuk, hogy azt, hogy a középső személlyel kapcsolatban voltak az ő vágyai, de minden esetre valami nagy átalakulás zajlik. A középső személy meg úgy éli meg, hogy ő kilátástalannak látja azt, hogy az ő társas magányán azon bármi változna, vagy bármi változtathatna, és úgy éli meg, hogy az állandó otthoni konfliktusok azok nagy problémát jelentenek, és nem elég. A számára nem nyújt elég örömet, tehát semmiből nem elég ez a kapcsolat, amiben ők benne vannak, vagy hát akivel együtt él, az számára nem egy élhető kapcsolatnak tűnik. A másik személlyel, tehát a harmadik féllel való kapcsolódásában a középső személy úgy érzi, hogy ott a magányosságát azt azért nem, tehát amikor vele van a harmadik féllel, akkor nem érzi magányosnak magát, hanem akkor azaz elveszik belőle, tehát akkor végre egész embernek éli meg magát, és akkor kérnék szépen egyet vagyis nem egyet, hanem kiegészítést az özvegy férfire. És a veszteségre is. Olyan, mint hogyha amikor ő kapcsolódik ehhez a harmadik félhez, akkor eltörpülnének akkor az összes probléma, az összes akadály, akkor mint hogyha így elfújná ez a társ, ez a harmadik fél, mintha elfújná ezeket a problémákat, és a jelenlétében nem érzi azt, hogy mennyi minden van, ami az ő terhe, amit ő neki cipelni kell. És a harmadik fél pedig a kapcsolatról úgy érzi, hogy jó, hogy találkoznak, vagy legalábbis jó lenne, ha találkoznának, illetve ha erről beszélnének. De akkor erre kérnék szépen még az üzenetre. És a látogatásra is kérnék. Hát, mert nagyon úgy tűnik, hogy ők nem nagyon találkoznak, és jó lenne legalább beszélni arról, hogy találkozzanak, és milyen nagyon örömteli az, amikor ők látják egymást, és az örömtelit azt a testi megélések szintjén is értem, tehát, hogy és a harmadik fél ezt így úgy éli meg, hogy ez egy szép, jó kapcsolat, mármint nem az, hogy teljes, meg így tökéletesen megfelel a számára, hanem hogy azt éli meg, hogy bár nehéz ez a kapcsolat, de mégis valahogy ez olyan más. Ilyen értelemben értem én azt, hogy szép és jó ez a kapcsolat. Valahogy ez így más, és mégsem akarja megszüntetni, akkor így értem. Jó, megnézzük akkor, hogy ők hogy gondolnak egymásra. Itt a felek, az együtt élő párnál is megnézzük, hogy gondolnak egymásra is, a másik párnál is. Tehát akkor először arra kérnék szépen 2 lapot, hogy az együtt élő társ hogy gondol a középső személyre. Az együtt élő társ hogy gondol a középső személyre, erre volnék kíváncsi. Hogy az együtt élő társ hogy gondol a középső személyre. És a középső személy mit gondol a társáról, akivel együtt él.
Úgy tűnik, hogy a társ az azt gondolja, hogy reménykedik, hogy a kapcsolatuk, a párkapcsolatuk az úgy rendeződik és helyre jön, tehát, hogy ő még mindig bízik abban, hogy ez a kapcsolat ez úgy működni fog a jövőben is. És akkor kérnék szépen kiegészítést a reményre. És a házasságra is. Olyan, mint hogyha ő, itt már másodszor ugyanaz jött ki, mint hogyha ő tudná azt, hogy itt volt egy hármas kapcsolat, és hogy annak vége, és azért bízik annyira, hogy most akkor már mindjárt helyre jön, és a férfi bezárkózása is talán elmúlik, mármint így lelki bezárkózása is, és hogy majd meg fog nyílni. Tehát ő ebben reménykedik láthatóan, amikor így a középső személyre gondol, vagy legalábbis így mutatják a lapok, és a középső személy pedig azt gondolja, hogy a vele együtt élő társa az egy értéket képvisel, de megnézzük, hogy miben, vagy milyen értéket, úgyhogy a pénzre kérnék szépen kiegészítést. Hát nem úgy, ahogy azt én először gondoltam, hanem sokkal inkább arról van itt szó, hogy nem értéket képvisel, hanem ő az anyagias, na így. Tehát, hogy neki nagyon fontos a társának az anyagi dolgok, és még a özölle asszonyra is kérnék szépen. És még azt is gondolja, hogy aki vele együtt él, az a társa, az távolságot tart, elég keményen. És itt most azt érzem, most így azt jelentnek, hogy így tolja el magától ezt a középső szemét, és ezt azt támasztja alá, amit itt látunk, hogy a kettejük kapcsolata tele van vitával, tele van hazugsággal, félelmekkel, őszintétlenséggel, egy csomó kommunikációs problémával, ami hát ebből eredhet, hogyha itt a középső személy, vagyis a társa, a vele együtt élő társa, az nem akarja beengedni, vagy elköteleződni magát, vagy nem akar elköteleződni igazából ebbe a kapcsolatba. És akkor itt említem meg, hogy nagyon gyakran találkozok olyannal így az egyéni kivetések során is, hogy nem vesszük észre azt, hogy mi nem akarunk elköteleződni. Azért nem vesszük észre, mert hogy ezt így karma szinten hozzuk, tehát egyéni életfeladatként hozzuk, és mindig van valami, ami eltakarja előlünk, hogy ezt észrevegyük. De például a férfiak erre az energiára, ők nagyon érzik. És hiába mondjuk nekik például nőként azt, hogy de hát én szeretlek, amikor pedig energia szinten tudattalanul működik bennünk ez az eltolás, ez így tehát így toljuk el őket a kezünkkel. Tehát, hogy így ne. És ezt nem érezzük nőként, tehát ez így leginkább a nőkre jellemző. Ez nagyon-nagyon sok esetben hozott
családi karma, és megfigyelhető ott azokban a családokban, ahol a vállás, sok a vállás, vagy korán meghalnak a szülők, vagy a nagyszülők, vagy az egyik szülő meghal, de ott is lehet ez a háttérben, ahol az alkoholizmus, vagy bármilyen függőség, ilyen nagyon durva függőség kialakul, mert ezzel nem tudunk mit kezdeni. Tehát aki nem kezd el kutakodni, csak azt tapasztalja, hogy állandó elutasításban van része, akkor is, hogyha ő önmaga nem egy rossz ember, akkor itt nagyon gyakran gyanakodhatunk arra, hogy ilyesmi van a háttérben, és akkor ezen érdemes lenne dolgozni, már ha valaki akar normális párkapcsolatot, de ameddig nem kezd el dolgozni rajta ennek a feltérképezésén, kiderítésén, akkor lehet várni a következőre, talán más lesz. Jó, akkor megnézzük azt, hogy az újabb kapcsolódás, vagy akik nincsenek együtt, inkább így mondom, tehát az a kapcsolatban, ahol nem élnek együtt napi szinten, ott hogyan gondol a középső személy arra a párjára, 2 kérek erre is, hogyan gondol ott a középső személy, és a párja hogy gondol a középső személyre. A középső személynek az előbb is azt jött ki, hogy ő neki ez egy nagyon megnyugtató ez a kapcsolat, és itt most megint az jön, hogy ő fél attól, hogy ez a kapcsolat megszűnik, nagyon félti magát, ezt a kapcsolódást, és akkor itt most a házra kérnék szépen valami plusz információt. És a féltékenységre is. Bizony, attól fél, hogy ő nagyon jól érzi magát, lelkileg, testileg, tehát szórakozásilag, beszélgetésileg, mindenféleképpen úgy érzi, hogy ebben a kapcsolatban ő megkapja azt, amire ő vágyik, de ugyanakkor nagyon nagy a félelem egyrészt lehet, hogy a másik kapcsolata miatt, de a remény is megvan benne, hogy talán neki lehetséges, vagy számára lehetséges egy olyan kapcsolat, ami ezt mind egymagában megadja neki. És itt meg azt látjuk, hogy ebbe a kapcsolatban meg aztán semmit nem kap meg ebből, nagyjából ennek az ellentéte látható itt. Ugyanakkor pedig az ottani párja meg úgy látja, hogy itt azért ilyen irányba változnak a dolgok. Tehát, hogy nagyon érdekes itt ez az ellentét, vagy az ellentmondás. És akkor megnézzük, hogy a harmadik fél, ő úgy gondolja, hogy a párja túlzottan ragaszkodik a múltjához, túlzottan ragaszkodik ahhoz a régi kötelékhez, amiben van, és akkor erre kérnék szépen az ajándékra. És a hamisságra is. Mert túlzottan ragaszkodik a múltjához, a régi kötelékhez, mert úgy gondolja, mármint a harmadik fél, hogy túl sok túl anyagias a középső személy, és még azt is gondolja, hogy nagyon fontos neki a testi érintkezés, túlzottan is fontos lehet neki a testi érintkezés,
Na most szerintem itt megint olyan kérdés, amit pszichológusok is úgy gondolják, hogy vannak természetellenes dolgok, én viszont úgy gondolom, hogy ilyen nincsen. A férfiaknak másképp működik a férfi ember, és az ő működésüket teljesen nem lehet se azt mondani, hogy túlzott, meg függősége, ez a testi vágy iránti dolguk, hogyha valaki sokat akar, a másik kevesebbet, ugyanúgy, ahogy a nőknél is ez teljesen másképp csapódik le, mert van, aki a nők között is ugyanolyan gyakran szeretne, mint egy férfi, legfeljebb nem beszél róla, míg a férfiak ezt így nem tudják megcsinálni, mert nekik más a beállítottságuk, a testi beállítottságuk, és ezért gondolom azt, hogy ezt így nevezni, hogy a testi megélés, az függőség, az nem mindig helytálló, de ez egy más dolog. Most viszont azt nézzük meg, hogy mit éreznek egymás iránt a párok. Megnézzük, hogy akik együtt élnek, azok nála társ mit érez a középső személy iránt. Láttuk, hogy az előbb már úgy gondolja, hogy itt valami jó irányba halad, de akkor mit érez ő a párja iránt? És a párja mit érez a vele együtt élő társa iránt? Hát a társ bizonytalannak érzi a helyzetüket, bár úgy látja, hogy vagy abban reménykedik az eszével, hogy itt most azért stabilizálódik a kapcsolatuk, de érzéseiben pedig úgy érzi, hogy itt minden bizonytalan, és akkor most a házra kérnék szépen. Tehát az eszével azt gondolja, hogy amivel megszűnt a másik kapcsolat, akkor most itt stabilizálódik, és a bíróra is kérek. És akkor majd most a többi meg jó lesz. De érzéseket azt nem olyan könnyűen becsapni, és itt azért ő a megérzéseiben úgy érzi, hogy még sincs annak vége. Tehát ott az előbb már úgy gondolta, hogy vége van. Lehet, hogy a férfi ezt mondja, már a középső személy ezt mondja, hogy annak vége van, és az érzéseiben viszont nem ezt éli meg. A középső személy viszont félelmeket, szomorúságot él meg a párjával kapcsolatosan, az érzései, úgyhogy nem azt látszik, hogy itt nagyon vígan gondol rá, vagy érez iránta, de akkor kérnék szépen még pluszban, mielőtt mondanám, amit gondolok. Igen. És a féltékenységre is kérek. Ez volt, amit akartam mondani, hogy ők úgy érzem, hogy eltávolodtak egymástól, és mint ahogy a lapok is mutatják, hogy attól is fél, hogy ki fog derülni, hogy az a vágy, vagy az, amit ő mutat, hogy mire vágyik, vagy mit szeretne, hogy az a hamis, az nem igaz, hogy ez ki fog derülni. És ha ezt így nézzük, akkor már érthető, hogy miért van ilyen feltételezése a társának, hogyha ő így látszat dolgokat mutat meg neki. Tehát, hogy nem igazi önvalóját mutatja, hanem azt mutatja, amit látni szeretnének otthon. És akkor megnézzük azt, hogy akkor mit tudhatunk meg a
középső személy mit érez a harmadik fél iránt, és a harmadik fél mit érez a középső személy iránt. Középső személy keresli azt, amit vágyként a harmadik félből kap, tehát mi testi érintkezésre sokkal-sokkal többre vágyna, sokkal nagyobb lenne az igénye, és még kérnék szépen arra, hogy a kevés pénzre mit tudhatunk meg, és mi a vágya. Úgy látszik, hogy a múltban azért intenzívebb volt közöttük a kapcsolat, és azt szeretné visszakapni a középső személy, ugyanakkor pedig fél is attól, hogy tulajdonképpen ez a jelenlegi is még megszűnik, tehát hogy még ez is rosszabb irányba, rosszabb vagy negatívabb fordulatot vesz. És akkor a harmadik fél részéről láthatjuk azt, hogy reménykedik abban, hogy ez a jelenleg köztük lévő távolság ez szűnni fog, vagy legalábbis módosul, és akkor kérnék szépen a reményre. És a katonatisztre is. Tisztában van vele, hogy ez a kapcsolat az ő, így a harmadik fél részéről, ez egy titkos kapcsolat maradna, viszont nagyon sokat elgondolkodik azon is, hogy mit is akar a sors valójában, miért van ez a kapcsolat közöttük. És akkor itt megint csak megemlíteném, amit az előbb mondtam, hogy ilyenkor nagyon érdemes elgondolkodni ezen a kérdésen, hogy miért van ez az elképesztő vágy egymás iránt, miért nincs az, hogy csak úgy egyszerűen kirakom és kiteszem a szűrét. Mi az oka, mi az, amit ebből meg kellene tanulni? Mi az, amit meg kellene látni? Mit mutat meg a társam nekem? És ő mit mutat meg neki? Tehát itt mind a két félnél ez a nagy kérdés, hogy azt kell ilyenkor megkérdezni, hogy mi az, amit ez a kapcsolat nekem meg akar tanítani. Például a középső személy vállaljon nagyobb felelősséget a tetteiért. Tehát az, hogy most egy harmadik félhez menekül a kapcsolatban a másik kapcsolat elől, vagy az ottani hiányérzetei elől, az nem megoldás, az egy menekülés. És lehet mindenféle kifogást találni, hogy azt miért nem lehet azon változtatni, de ez mindegyik önbecsapás. És akkor ehhez kell az önismeret, az önfejlesztés, hogy felmerjük vállalni. És ha ilyen szituációba kerülünk, akkor valószínűleg azért, mert akkor ez a feladat, hogy vállaljunk felelősséget magunkért, és akkor a döntéseinkért is. Dönthetünk rosszul és jól, mindegy, hogy hogyan döntünk, a lényeg az, hogy döntsünk, és vállaljuk a felelősséget. És ha rájövünk, hogy hibáztunk, akkor pedig azt mondjuk, hogy bocsánat, hibáztunk, és akkor levonom a konzekvenciát, és kész. Na, de akkor megnézzük, hogy hogyan alakul a következő 1-2 hétben ezeknek a pároknak a kapcsolata, és lássuk, akkor a együtt élő párnál 2 kérek a
társ részéről, és 2 a középső személy részéről, hogy hogyan alakul a kapcsolatuk. Hogyan alakul az ő kapcsolatuk. És középső személy részéről hogyan alakul. Olyan, mint hogyha a társ az a hűségre vonatkozóan elkezdene gondolkodni, hogy hogyan, vagy újra értelmezni, újra keretezni a hűségről alkotott gondolatait. Most erre kérnék szépen a hűségre. És a halálra is kérek. Azt nem mondtam el, amikor megálltam, és kértem, hogy azt érzem, mint hogyha ő azt gondolná, hogy abban történne változás, hogy a középső személynek a testi vágyai, azok úgy látszik, hogy fontosak, és ő lehet, hogy ebben hajlandó valamilyen kompromisszumra, hogy akkor másképp állunk ehhez a dologhoz hozzá, ha már ő nem akar, és olyan, mintha itt megint azt mutatnák, hogy ő benne ilyen nagy lelkiváltozás menne végbe ezzel kapcsolatosan is, tehát, hogy ez így az egésszel kapcsolatban. És a középső személynél pedig úgy látom, hogy egy újfajta kommunikáció veszi kezdetét, és még akkor megkérdezzük, hogy milyen lesz ez a kommunikáció, az üzenetre kérnék szépen. Az üzenetre kérek. És a gyermekre is. Hát nem azt mutatja nekem, hogy ez egy pozitív irányú változás, vagy ez az újfajta kommunikáció, ez egy pozitív lesz, mert azt mutatja, hogy eltávolodás lesz, vitákba torkolló, eltávolodó beszélgetések, és ráadásul megint csak nem azt mutatják, hogy őszinte lesz, ez a tényleg mélységeket, lelki problémákat feltáró, intimitásig elmenő beszélgetésekről lesz itt szó, hogy sokkal inkább ez ilyen látszatváltoztatásokról szól az egész kommunikációja a középső személynek, és akkor megnézzük azt, hogy a harmadik féllel hogyan alakul a kapcsolat, és akkor 2 kérek a középső személy részéről, és 2 a harmadik fél részéről. Hát úgy látom, hogy itt a középső személy a harmadik fél felé nagyon erőteljes érzéseket mutat, és nagyon reménykedik abban, hogy itt az érzések megmutatkoznak, és kérnék szépen kiegészítést a reményre. És a szerelemre is. Mert lehetséges, hogy úgy gondolja, hogy a harmadik fél az elhagyná különben, úgyhogy itt, hogy a kapcsolata akkor így nem jó irányba változna, és akkor ezért a harmadik félnek a hűségének a megmaradásáért, tehát a kitartásáért cserébe ő inkább megnyitja az érzéseit a társa felé. És a társ az pedig úgy látszik, hogy
maga mögött hagyja azokat az értékeket, amit ő korábban elvárt volna ettől a középső személytől, de mi az a tolva itt, mit tudhatunk meg? Mi az, amit maga mögött akar hagyni? És a pénz. Olyan, mintha azt szeretné, vagy úgy gondolja, hogy a spontaneitás az jót tesz a kapcsolatnak, hogyha beszélgetnek együtt, az is egy nagyon kellemes és nagyon jó dolog, tehát itt akik nem élnek együtt, az ő oldalukon nagyon szép energiák mutatkoznak meg, a másik oldalon ott számító energiákat érzek, ott sokkal inkább a játszmázást érzékelem. Tehát amikor egyik személy a másikkal ugyanazt a játékot játsza, valószínűleg ők már régóta. És ebben az esetben akkor az lehet csak a megoldás, hogyha az egyik fél változtat a magatartásán. Lehet, hogy a középső személy ezért akar egy újfajta kommunikációt elindítani, de ez nagyon úgy tűnik nekem, hogy ebben a viszonylatban ő már nem tud olyan módon megnyilvánulni, mondjuk, mint a másikban. És ez, hogyha hosszú ideje fönnáll az a kapcsolat, akkor teljesen természetes, hogy ott nem tud változtatni. Tehát ott a mindennapi, akár évtizedes berögződéseket azt nem tudja lecserélni, mert újra és újra jön egy régi helyzet, és akkor visszacsúszik abba. Tehát ez az a tipikus eset, amikor a középső személy maradna egy régi kapcsolatban, és megpróbálna változtatni, de egyszerűen a körülmények nem engedik meg neki azt, hogy ő kihozza magából a jobbik énjét. Azt, amit itt mutat meg. Mert van neki, hiszen itt megmutatja, de ezt itt nem tudja már. Azért nem tudja, mert ott azt szokták meg tőle. És nem is tudnának mit kezdeni, ha ő megmutatná ezt az énjét. Egyszerűen nem tudnának vele mit kezdeni. Valószínűleg az is lehet, hogy a tudatszintek másak, tehát a harmadik félnek magasabb tudatszintje van, és ő vele megélheti azt a tudatszintet a középső személy energiaszintjét, ami számára is kellemes, és itt pedig nem azon az energiaszinten tölti az idejét, és ezért is lehet ez a nagy ellentmondás és eltérés, ami így menet közben végig kijött, és azért van itt nagyobb harmónia és hasonló tükrözés, mert hogy itt egyformább, vagy kiegyenlítettebb az energia szintjük, a tudat szintjük, és erről szól a kiegyenlítés lapja a taróból, hogy ki kell egyenlítődni az energiáknak, ha nem egyenlőtlen energia és tudatszintek mellett nem tud működni egyetlen kapcsolat sem, hosszú távon biztosan nem. Én itt most ezt érzem, és köszönöm szépen, hogyha itt voltatok, köszönöm, hogyha felteszitek a kérdéseitek, vagy megírjátok, hogy mit gondoltok. Köszönöm, hogyha lájkoltok. Ha kérdésetek van, vagy egyéni vetést szeretnétek, akkor kérlek a lenti elérhetőségen keressetek, és mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!